Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárturisztikai magazin nézőit. A Supercella nem kímélte Fejér és megyét és Székesfehérvárt sem. Lássunk egy körképet az ítéleti idő utáni állapotokról. Lecsapott a vihar az Aranybulla ZRT szarvasmarha telepén is. Stéger András, a Aranybulla gazdasági vezetőjeként sikerült már felmérni a károkat? Mi történt? Nagyjából sikerült felmérni a károkat. Jelentős káraink vannak a tegnap esti és éjszakai vihar következményben. Egyrészt a szarvasmarha telepen, majd a szárítókeverő üzemnél, ahol termények is károsultak. Itt végső soron állatokba, egységekbe nem esett kár, viszont a épületkár, tetőszerkezetek, főleg valószínűsítem ilyen szívó hatása a viharnak, egyszerűen fölszaggatt a területet, de ehhez még jelentős jégcsapadék is párosult, úgyhogy nagy problémákkal állunk szembe. Biztosítóval felvettük a kapcsolatot a kárfelmérés folyamatba. Itt több ezer, sőt 10 milliós kárról lehet szó, valószínűsíthető. Látjuk, hogy a munkatársaik megkezdték a kárelhárítást. Mikor sikerült ezzel, vagy mikor sikerül ezzel végezni? Hát a kárelhárítás folyamatban van, most is végezzük azokat a területeket, ahol ideiglenes fedés vagy takarás szükséges, ezt okvetlen a mai nap folyamán megtesszük, hisz tetőszerkezetet nem egy pillanat alatt lehet helyrehozni, itt, sőt még itt a városban egyelőre palahiánnyal is küzdünk, amit lehetett már összeszedtük, vásároltunk, elkövetkező napok egy gyors javítás, illetve tódozás, foltozás történik, és a rendes helyreállítás, ez heteket, esetleg hónapokat vesz igénybe. A zsírostony a stratégiai hely, hiszen itt van a learatott gabona, tehát fontos minnyájunknak, de a vihar sajnos nem kímélte a tanyát sem. Hát sajnos itt 11 darab nagy teljesítményű raktárunk van, mint egy 2000 tonna per raktár. Itt 4 szín nagyon károsodott, itt a tetőszerkezetbe palák hiánya, legalább 1000 darab pala hiányzik, amelyet pótolnunk kell, és ezt igyekszük minél előbb beordani. Mit jelent ez a búza minőségére, ha ilyen károsodás érik? Gondolok itt a nedvességtartalom megnövekedésére. Hát itt azzal, hogy megnövekszik a nedvességtartalom az ázásnál, hát ez abszolút kritikus, ezt nem megengedhető, ezt a terményt újból le kell szárítani, de nagyon gyorsan, pár órán belül, és akkor még menthető takarmányozásra bizonyára alkalmas. Az előbb játékosan megjegyezték, hogy amit eddig az időjárás, az Isten végzett el, azra sajnos most emberi elő, illetve a gépek fogják. Milyen költséggel jár ez? Hát a szárítási költség az gyakorlatilag 20 ezer forint per tonna körüli áron értékesíthető, illetve tudható be. Tehát a mennyiség és a minőség itt ilyen értelemben persze kardba ötve jár, de utána az értékesítésnél lesz gond ezzel? Hát ennél az értékesítésnél lehet gond, ez nem értékesíthető kenyérgabonának, ez csak takarmánygabonának értékesíthető, ez viszonylag a kár mellett szerencse, hogy jelentős állatállománnyal rendelkezünk, és ezt szárítás után természetesen meg fogjuk etetni. Mikor tudnak nekiállni a helyreállítási munkáknak? A helyreállítási munkát ma már megkezdtük, gyors helyreállítás történik. Végső soron a lyukaknak a ideiglenes foltozása, de generálban ezt augusztusban tudjuk a tetőszerkezetet kicserélni. Az ítéletidő nem kímélte a kalászosokat sem, itt vagyunk egy búzaföld mellett, szépen megfektette a nagy eső és a vihar. Hát igen, az elmúlt éjszaka folyamán ezeket a növényeket sem kímélte az idő. A betakarításra érett és tényleg már készen álló gabonákat most megfektette, átáztak, gyakorlatilag fölpuhult a szem. Hát, hogy mennyi beltartalmi kárt okozott, ezt még nem tudjuk. Valószínűsítem, hogy az időjárás után egy 10-12 óra múlva majd talán meg tudunk indulni a kombájnokkal,
de kizárólag az állógabonába, amelyeket még imittam ott hagyott, de ami itt mögöttünk áll, ezt hát bizony el kell napolni a betakarítását, mert ennek a kiszáradása sokkal hosszabb időt vesz igénybe. Ilyenkor mi a teendő? Tehát várni kell, ugye ez az egyértelmű. A másik, mennyi kárt okoz általában egy hasonló időjárás, hiszen most mondják, az előrejelzés azt ígéri, hogy továbbra is forróság lesz, ugyanakkor egy-egy vidéken lecsaphat a vihar újra. Hát ez elég változó, a kárt így megmondani nehéz, de én azt gondolom, hogy vannak részek, ahol akár 20%-os veszteség is kialakulhatott, ez a termésbe, tehát a súlybani veszteség, a beltartalom, hát az szintén egy későbbi vizsgálatnak a során derül ki, de általában mindig minden eső kilugozza a beltartalmat, tehát a sikér romlik a beltartalom. Csökken a tej beltartalmi értéke, ezért Mékuti Tibor felhívja a figyelmet, hogy a gazdák barátkozzanak meg egy új takarmányozási rendszerrel. Tiszteltel köszöntöm Mékuti Tibort kettős minőségében, az Alföldi Tejek Kft. Ügyvezetőjeként és a Tejterméktanás Szakmaközi Szervezet elnökeként. A Tejvilágnapján önök Nagy István Földművelési Minisztérium parlamenti államtitkárával egy olyan szakmai ajánlást fogalmaztak meg a termelők felé, ami azt hiszem, hogy talán segíthet az ágazaton. Ennek az egyik alapja mindenképpen az, hogy összefogás sürgetnek a kereskedelem és a forgalmazók között, illetve a gazdákat is arra ösztönzik, hogy innovatív eszközökkel a marketinget maximálisan kihasználva próbálnak megtenni a jövőben. Köszönöm szépen a lehetőséget, ez így igaz, tehát ott a államtitkár úr ezt elmondta. Marketinggel kapcsolatban annyit szeretnék elmondani, hogy 2015. februárjától a Fazekas Sándor miniszter úr megtett egy piac kiterjesztést, amelynek kapcsán a tejfeldolgozók és a tejkereskedők kötelezően kell, hogy marketing támogatást fizessenek a tej szakmaközi szervezet és terméktanácsnak. Ez azt jelenti, hogy 2015-től évente körülbelül egy ilyen 150 millió forintos nagyságrendet költünk a marketingre, amelynek a célja az, hogy megpróbáljuk a magyar fogyasztókat minél intenzívebbé tenni a tejtermék fogyasztásra. Ez nagyon fontos, mert Magyarországon a egyfőre eső átlagfogyasztás évente körülbelül 155-160 liter per fő per év. Ez mondjuk Észak-Európában, tehát egy Finnországban, Svédországban körülbelül 450 liter, és az Európai Unió államokban az átlag körülbelül 260 liter. Tehát bőven van lehetőségünk még tejtermék fogyasztásra. A másik a összefogás és a innováció, illetve nem csak az innováció, hanem az integráció, ami nagyon lényeges, amiről a Nagy István államtitkár úr beszélt. Tehát egyrészt a tejterméktanács az elmúlt években 2014-től most már 7 kiskereskedelmi lánc tagot is tartalmaz a tejterméktanács vonatkozásában. Ettől az évtől kezdve, most májustól volt az új rendszernek a kialakítása, és a kereskedelmi láncok közül 4 ben vannak az elnökségben. Az én célom az, hogy egy hosszú távú együttműködéses stratégiát tudjunk kialakítani, amelynek a célja az, hogy el tudjuk látni a kereskedelmi láncokat jó minőségi innovatív termékekkel, illetve ki tudjuk szolgálni a fogyasztókat, a harmadik pedig, hogy tudjuk stabilizálni az árakat. Amit még az államtitkár úr elmondott, ez az integráció, ami Magyarországon eddig nem igazán volt divat. Most azt kell mondjam, hogy az Európai Unióban nagyon sok szövetkezet van, és ezek a szövetkezetek, ezeknek a tulajdonosai a tejtermelők, és egyben az általuk megtermelt nyerstejet pedig feldolgozzák. Ez azt jelenti, hogy magas hozzáadott értékű terméket gyártanak, mondjuk egy példát mondok, Hollandiában a Friesland Campina, Dániában az Arla, vagy például Finnországban a Válió szövetkezet, amelyek több mint 100 éve működnek. És ez az egyik eleme, hogy ennek kapcsán, hogy magas hozzáadott értékű terméket gyártanak, magasabb tejárat is kapnak. A másik pedig a közös beszerzés, ami én úgy gondolom, hogy jelentős költségcsökkentést hozna a tejtermelőknek.
Rendkívül fontos jövőbe mutató intézkedések lehetnek ezek. Egy kicsit menjünk vissza a múltba, hiszen a tejterméktanács nagyon sokat tette azért egyik oldalról, hogy bekövetkezzék, amit már vártunk mi fogyasztók is, tehát a táj áfájának csökkentése. A másik oldalról úrrá lettek a nehézségeken, ami az orosz embargót illeti, és hát elindult felfelé a nyers tej felvásárlási ára is. A 21-2 eurócentből most ugye már 94 forint, tehát csak nem 30 eurócent, ami még mindig nyilván kevés, de ez talán segíthet. Viszont az elmúlt hetekben felröppent az a hír, hogy jelentősen emelkedik a tejföl ára a boltokban, amelynek az egyik oka, hogy a zsírtartalom sokkal szegényesebb, kevesebb, mint a nyugaton, az európai szarvasmarha telepeken. Ez így igaz, az áfa csökkentés ugye 2017. január 1-től valósult meg, sajnos egy probléma van, hogy mi a tejterméktanás nevében a teljes fogyasztói tej áfa csökkentését kértük, ebbe belérthető a friss tej, az ESL tej és az OHT tej. Ezzel kapcsolatban jelen pillanatban csak a friss tej áfa csökkentése, illetve a nyers tej áfa csökkentése történt meg. Megmondom őszintén, hogy az ESL tej és az OHT tej a 80%-át teszi ki a fogyasztói tejeknek, és nem kell azonosítani Magyarországot például az észak-európai államokkal, mondjuk egy Svédországgal, Finnországgal, mert ugye ott sokkal több a friss tej előállítás az üzletekben, sokkal többet forgalmaznak, de ugye Magyarország, láthatjuk most is a klimatikus viszonyokat, hogy 37 Celsius fok, és ezért nagyon fontos, hogy az ESL és az UHT tej megmaradjon, és az áfa csökkentés meg tudjuk valósítani 5%-ra. Azzal kapcsolatban, hogy a beltartalmi értékek csökkennek, ez szintén egyrészt a klimatikus viszonyoknak, másrészt a takarmányozásnak köszönhető. Ugyanezek a problémák megvannak Európában is. Jelen pillanatban most a 40%-os tejszínára 2,9 euró. Ilyen megmondom őszintén, hogy még a utolsó 4 hónapban, tehát szeptember és december közötti rész a legintenzívebb a tejtermék előállítás kapcsán, és ezekben az időszakokban szokták magas árakra emelni a tejszint. Ez körülbelül 2,4 és 2,6 euró volt, és gyakorlatilag már 3 hónapja ilyen magas árszinten vannak a tejszínek, és amit még el kell mondanom, hogy például ugye 3 évvel ezelőtt elindult az a folyamat, hogy kitalálták, hogy a vaj egészséges, és tényleg így van, tehát nem a margarint reklámozzák most már a fogyasztóknak, és jelen pillanatban a vajára is például Németországban már 6000 euró fölött van per tonnája, és én úgy gondolom, hogy emiatt nagyon fontos lenne hosszú távon a magyarországi tejtermelőknek is növelni a beltartalmakat. Nyilván ehhez egy új takarmányozási rendszer kell, és természetesen ahhoz, hogy ezt az új takarmányozási rendszert meg tudják valósítani, magasabb tejár felvásárlás szükséges, és ahogy ön is elmondta, hogy körülbelül Magyarországon most ilyen 92 forint per kilogramm a nyers tej felvásárlási ára, ez nagyjából ilyen 29-30 cent, és az Európai Unióban körülbelül 34 cent, a spotpiaci árak pedig jelen pillanatban 36 és 37 centes nagyságrendben működnek most. Összegezve, elnök úr, ön optimista? Tehát az ágazat nyilván elindult, kilábalt a válságból. Ugyanakkor a jövőt szolgálják azok a felhívások, intézkedések, amelyeket a szaktárcával közösen önök is szorgalmaznak. Így igaz, én optimista vagyok. Amit nagyon fontosnak tartok, hogy a 2015-16-os évben, amikor nagyon komoly problémák adódtak az orosz embargó kapcsán, a kvóta kivezetés kapcsán, a kínai piacnak a volumen csökkenése kapcsán, a kormány nagyon komoly támogatási nagyságrendeket biztosított a tejtermelők számára, és ezt tehát különböző részletekben fizette, és ez nagyon komoly segítséget adott a tejtermelőknek, tehát 64 milliárdra emelték fel például 2016-ban a támogatás összegét. Ez mentette meg a tejtermelőket. Magyarországon a tejvolumen nem csökkent, sőt, még 2017-ben is 0,4%-kal nőtt, és ami számomra ezzel kapcsolatban nagyon fontos, hogy a kormány támogatja a feldolgozóipar, a tejfeldolgozóipar fejlesztését,
az, hogy innovatív termékeket tudjunk előállítani, és hogyha ezt meg tudjuk valósítani, akkor én úgy gondolom, hogy hosszú távon a tejtermelők nyerstej felvásárlási árát is egy komoly szintet tudjuk felemelni és stabilizálni. Nagyszerű agárdi siker született az országos egri borversenyen, a Csóborpincészet kékfrankos rozéja lett az év legjobb bora. Újabb nagy siker a Csóborpincészetnek. Csóbor Kisari Linda a vendégünk, aki szakmai vezetőként nagyon sokat tehet azért, és nagyon sokat tesz is azért, hogy a Csóborpincészet borai azt hiszem országos hírűek lehessenek. Most megint egy nagy sikert értek el, hiszen a kékfrankos rozéjuk országos nagy díjat kaphatott. Kezdjük talán először azzal, hogy a rozé miért népszerű, hiszen eddig fehérbor, vörösbor, ugye ezt szokták meg a fogyasztók, és most pedig a rozé, azt mondom, hogy arat mindenütt. Nagyon-nagyon kedvelt lett, igen, mostanában egy pár éve a rozé, de egyébként ez a nyárnak a frissítője igazából azért kedvelik annyira, mert annyira friss, üde, meg illatos bor, hogy tényleg egy ilyen nyári estén leülve nagyon jól esik az embereknek. Amikor valaki neki fog rozét készíteni, tehát házasít különböző borokat, akkor mi az alapvetés ebben? Mi általában úgy szoktuk készíteni, hogy készítünk egy kékfrankos rozét, ami tisztán teljesen kékfrankos rozé, meg utána készítünk küvéket is. De hogyha küvé rozét szeretnénk készíteni, akkor mindenképpen úgy kell összeházasítani a borokat, hogy az egyik segítse a másikat. Tehát esetleg az egyik alapbornak mondjuk sokkal jobban az illata, az intenzívebb, a másikban a savak a megfelelőek, és a kettőt együtt összeházasítjuk, akkor egy nagyon szép rozét tudunk kapni. Ez nagyon igényes szakmai feladat. Hogy kezdődik? Tehát ugye tudjuk, hogy akkor megvan az a bor, amiből ebből szándékoznak csinálni. De hogy áll össze, hogy az alapvetések megfeleljenek a kor igényének? Ez a szüretnél kezdődik, tehát nagyon fontos az is, hogy mikor szüreteljük a rozénak való kékszőlőt, mert tehát inkább előbb kell, tehát 2 héttel előbb szoktuk szüretelni, akkor a savak is még megfelelőek, nem égnek el ugye a sok napsütés miatt, meg az illatok is sokkal intenzívebbek lesznek. Beszéljünk a versenyekről, számtalan borverseny van, rangosabbnál rangosabbak, ez most egy különleges esemény volt nyilvánvaló, de mi a verseny alapja? Tehát először is jelentkezni kell nyilvánvaló. Mikor győződik meg a borász arról, hogy az a bor, amivel nevez, az esélyes? De először is mindig hegyközségi borversenyek vannak, elküldtük a hegyközségi borversenyre, és ott a legjobb lett a rozék között, tehát már ott nagyon szép eredménytétel. Utána elküldtük ugye borvidéki borversenyre, és ott is nagyon szép eredménytétel, és a borvidéki borverseny után csak azokat ételeket lehet országos borversenyre küldeni, amelyik csak arany és ezüstérmet nyernek, és mivel mi ugye szép helyezést értünk el vele, így el tudtuk küldeni az országos borversenyre is, és ott is ugye aranyat nyertünk. Tehát megvannak a lépcsőfokok fontosak nyilvánvaló. Mennyiben más egy országos verseny, azon felül, hogy a szakmai ítészek nyilván rendkívül felkészültek? Hát igen, tehát a bíráló bizottságban is már tényleg olyan emberek ülnek, akik nagyon-nagyon szakértők ez a borbíráláshoz, és igazából egy országos borverseny annyiban más, mint egy hegyközségi vagy borvidéki, hogy az országból az összes borászat elküldi azt a borát, ami ugye úgy gondolja, hogy nagyon szépen elkészült az a bora, és mivel ez egy országos borverseny, ezért igazából így Magyarországon mondhatnánk, hogy a legjobb rozénk lett. Nagyon fontos ez a díj mindnyájunknak, azt hiszem megerősítést jelent a borásznak is, gondolom. Igen, tehát mi gondoltuk, hogy ez jó ez a rozé, mondjuk ennyire nem gondoltuk, hogy az ország legjobb rozéja lesz, de nagyon örülünk neki, hogy ilyen jól sikerült. Amióta itt van a gárdon, szembetűnő a fejlődés. Mi mindent kell tenni a hétköznapokon egy borásznak azért, hogy egy ilyen versenyen, vagy akár a hegyközségi versenyeken is eredményes lehessen? Hát
Tehát mindenképpen próbálunk minél szebb borokat készíteni, és az emberekkel, tehát a vevőköreinkkel megismertetni, hogy milyen borokat tudunk készíteni, és ez már csak marketing utána. Tehát bizonyos értelemben ez a folyamatos fejlődés záloga. Azok a szőlőfajták, amelyeket jelenleg termelnek, elegendőek ahhoz, hogy ilyen borok készüljenek, vagy mindig kell valami újdonságot is hozni? Nekünk nagyon-nagyon sok szőlőfajtánk van, és igazából mindenkinek az ízlését ki tudjuk tényleg pótolni azzal, hogy megtalálja mindenki azt a bort, amit szeret. Itt, ha körbenézünk, rengeteg plakát, illetve rengeteg elismerés jelzi, hogy jól végzik a munkájukat. Mit hozhat a jövő? Lehet-e fejlődni? Próbálunk mindenképpen fejlődni. Szeretnénk, hogyha Magyarországon teljesen ismertté válnánk, tehát hogyha valaki megvásárolja a borunkat és látja a polcon, akkor tudja, hogy a Csóbor Pincészet a Zagárdon van. Én is ezt kívánom, ugyanakkor ehhez rengeteg marketing munka kell. Rendben van a marketing Magyarországon a borok tekintetében? Miként látja? Szerintem kicsit lassan megy ez a marketing Magyarországon, de ezt csak a pincészet tudja segíteni, szerintem, hogy próbál mindenképpen. A borversenyre elküldi, és utána pedig mindenféle kóstolókra járnak, és így biztos, hogy több emberhez is eljutnak, hogy kinek milyen borai vannak. Tehát akkor a jövő adott. Én azt kívánom minden borfogyasztó magyar nevében, hogy ismerkedjenek meg a Csóbor Pincészet boraival, hiszen azt hiszem, hogy működik ez a dolog. Köszönjük szépen! Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten, ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!